Na, folytassuk, srácok, a végigjátszásunkat. 18 szökkenési kísérlet, 2357 sötétség, és ezzel lassan meg lesz a harmadik újraéledésünk, úgyhogy hát bízunk benne, hogy a harmadik újraéledéssel plusz azzal a foggal, ami ad nekünk még egyet, sikerül majd ma legyőzni Hádészt, remélhetőleg, bármivel 2 óra van hátra 5 óráig, ezért gyanítom, hogy ebbe 2 rám fér bele. A Fisztet választottam most, és mert erre van a bónusz, és a támadásunk Athéné áldásával kezd, tehát, hogy el fogjuk tudni hárítani a projektálokat. Lehet, hogy kéne speed buff. Üdv mindenkinek, srácok. Sziasztok, sziasztok. Az a helyzet, hogy pont a kristályok ellen nem ér semmit. A box. Box. Time to collect. Nyx. Poseidon amúgy jó lett volna. Tudtam, hogy érkezel, de csak a tényt megelőző pillanatokban. Így maradvány meglepetést tapasztalok. Mozgásod az alvilágon át, olyan, mintha a sötétség fájtla homályosítana el. Talán Nyx istennő befolyása? Felej. Nem tudom pontosan, hogy feleljek erre, Káosz uraság, de igen. Nyx segített engem, miközben apám birodalmából próbáltam elszökni. Sötétségben mozogsz, nem olyan végtelenül feketében, mint az övé, de nekem akkor is hasonlatosabban. Volt, hogy megkértem, próbáljon kitérni előlem, majd igyekeztem megtalálni őt. Kis szórakozás mindkettőnknek. Látom, most te vagy nekem ehhez. Több sebzés, de... plusz egy dobás lesz. Demeter, na ne. Demeter jó lett volna. Idő, éppen ittam. Ne! Indokolatlan sebzés bekapások. Támadásod 3 ütés sorozat lesz, mindegyik 40 alapsebzést okoz. Szökkenő horog. Mehet a nehéz ökön. Mi újság, Coolers? Hacsmint. Az ott aranyköcsög volt. Hú, 102-es sebzés. Jézusom, milyen durva damot kapott. Igen, írtátok egyébként YouTube kommentbe a vodok alá, hogy ez a jel a vendoré. Én meg keverem néha azzal, hogy coin tudok szerezni. Igen, ezt már legutóbb is kevertem, de talán most már sikerül végre valahára megegyezni. Széjjel boxoltunk mindenkit. Azt mondta Zagreus is, hogy hát, hogy nem hazudok. Artemis, de jó, hogy Artemis kaptunk, de jó. Ready, lads.
Yes! Easy! Artemisnek már adtunk ajándékot. Mikor kaptad kézhez Malfont, az ikerőklöket, vagy inkább kézre? Úgy hallottam, Demeter egyszer azzal vágta pofon az apját. Lefogadom, tudsz ezzel azonosulni? Kritikus támadás. Szökkenő támadásod több sebzést okoz. Ezt csak azért vettük ki, mert még nem vettünk ki mindent. Haladunk a proféciás listával, srácok. Nagyon jó. Haha, noobs! Pow! Ó, aranyköcsög! Yes! Csak egy aranyköcsögöt látok. Jól van, mehetünk, itt nincs más a szobában. Na most kapunk coint. Száz kettes dam. Tényleg már négyet tudunk eldobni. 145-ös dam. Wow. Nézd meg, még le akarnak engem boxolni. 100 pénz, és akkor mehetünk Sisyphushoz, aki egyébként adhat nekünk sötétséget, vagy kérhetünk nektárt. Legyen Sisyphus. Lám, lám. Hello, uram. Adtunk már Sisyphusnak is ajándékot. Őt felség, valami baj van? Vagy csak erre jártál? Persze örülök, hogy lehetőségünk van így elbeszélgetni mostanság. Sisyphus, ne érts félre, de miért segítesz nekem? Apám besuvasztott ide egy örök létnyi gyötrelemre, és te ennek ellenére időről időre mosolyogva üldözöl. Üdvözölsz. Ha? Ugyan Z-herceg, én egyszerűen ilyen vagyok, meg aztán te nem vagy az apád. Te nem az apád vagy, az isteneknek hála. Mindig is rendes fickónak tűntél, és ha azt mondod, ki akarsz jutni innen, hát azt el tudom érezni, ez minden. Sötétség. Meg is vagyunk, 1000. Azt mondja, hogy boon, fejlesztés. Viszlát, herceg. Micsoda tripla! Gyémántot kell gyűjteni, de hát ez biztos nem a gyémánt. A Daidalos kalapácsának bejegyzése teljes. Támadási sebzés, az kell. Athéni Artemis. Vagy Boon fejlesztés. Legyen Athéni Artemis. És Artemis-t választjuk. Mert Athénét könnyű legyőzni, ugye? Minden okozott sebzésednek esélye van, kritikus találatra 2%, hát az ugye nem sok. Azt gondoltam, jobb viszonyban vagyunk, unokatestvér, csak együttműködésed kértem, te mégis hátat fordítasz.
Ja, ez így könnyű volt. Nem látom előnyét a harag fenntartásának, unokatestvér. Azt ígértem Nyxnek segíteni, nem pedig hátráltatni foglak. Dobásod egy kis területen sebzi az ellenfeleket és eltérít. Az eltéríteni tudod képességeid védtelenné is teszik az ellenfeleket a bónusz sebzés hátulról. Ez amúgy csábos ez a falangszlövés, legyen ez. Végül ismert is nem. Tudjunk még többet eltéríteni. És most jön Karón, mert itt vagyunk már a fúriánál. Tűha. Tűha. Hermész Zeus. Legyen Zeus. Mennyei bosszúna, ez még nem volt tőle. Miután sebzés szenvedsz, ellenfeledre villámcsap le. Csak azért választottuk ezt. Menjünk tovább. Aléktóra tippelek. Hát ez nem Aléktó. Hát, rosszul tippeltem. Mi van a kezedbe, Zagreus? Kélek, mondd, hogy nem loptad el a legveszélyesebb, leginstabilabb tárgyakat, amik a páncélterméből voltak elzárva. Nem én voltam, aki ellopta őket, ha ez bármi megnyugvás neked, meg. Reménytelenül ostoba vagy, nem tudhatod, mit művelsz azokkal a holmikkal. Visszateszed őket pontosan oda, ahol találtad. Hát ezt elszúrtam egy kicsit, hogy ennyi sebzést kaptam be, de ez amúgy egy nagyon jó try. Ez egy nagyon jó try. Csak elkomolytalankodtam. Úgy tűnik a fúria nem tette a dolgát. Haladok tovább. HP helyreállítás, mozgási sebesség. Legyen a HP helyreállítás. El fog kelleni. Ó, Nyx. Nézegetem egyébként, hogy hol lehet horgászni. Most már persze, már elfelejtettem, hogy amúgy van ilyen. Üss meg! Ott van. Ja, ott csak csillag. Meg a dolgok, ennyi. Azt hittem, hogy lehet itt is horgászni. Hádész nevében. Most nem mondott semmit. Még több sebzés elszenvedés. Nem tudunk goldot szerezni, de több sötétség, illetve még kőjön házhoz. Nem tudunk gyűjteni dobást. Jó. Ez nem baj. Nem szeretnék backseatelni, de azért elmondhatom a halászat titkát. Be lehet váltani a szakácsnál. Ja, hogy a titkát. Hogy hogyan kell nyomni? Hát amikor már eltűnt a víz alatt a... Igen, akkor meg kell nyomni a gombot. Nem? Nem erre gondolsz? Eurydiké. Meg is adtunk, jól van.
Mondj már nekem valamit, királyi fenség, de sok árnyat ismersz. Nem ismersz esetleg egy Orpheus nevűt? Cinger kis fickó nyafogó hanggal. Úgy hallottam, hivatalos beosztásba. Beosztásban van az udvarotokban. Zenél. Én azt hittem Orpheus csaj. Persze, hogy ismerem Orpheust, pajtások vagyunk. Várj, miért kérded? Pajtások? Ha, addig, amíg nem próbálsz rá számítani bármibe is. Meg sem említett engem, ugye? Hát, ha valaki megteszi, mondd neki, hogy remekül vagyok. Remekül! Legfeljebb 4 véletlenszerű áldásod plusz 1 szintet kap. Ritkábbak lesznek, aha, igen, tehát egy ritka minőségű. Legyen az egyel magasabb. Dobás, szökkenés. Hát pont az ütésnek jobb lett volna, hogyha az változik. Parám. Ennyi sebzést kaptunk. Na mit ad nekünk, Athéné? Speciális támadásod erősebb és eltérít. Na, ez jöhet. Bár amúgy, ha Athénétől akarok, akkor inkább a speciális támadás eltérített kéne választani. Most a hátulról a sebzésünk sokkal erősebb lesz majd. Ha autóaltakkolunk. Hát eladni nem akarunk. Aranyköcsögöt se látok. Aszta. Hát pedig igen, ez nagyon jó lenne. Max HP Artemis. Jajajaj. Egyébként, hogyha látjátok a horgászást, nyugodtan szóljatok, hogy ott van. Horgászat lehetőségének hangja van. Amint, hogy lehet hallani, hogyha egy adott szobában lehet horgászni, erre gondolsz? Vagy horgászás közben? Támadásod erősebb. Aha.
nem cserélünk semmit. Kritikus, igen, még több sebzést okoznak a kritjeink 15%-kal. Ja? Aha, tehát lehet hallani, hogyha egy szobába lehet horgászni, értem. Káron. Megyünk tovább. Itt egyik se volt arany, de azért megcsapottuk. Artemisnek már sikerült megtalálni a főnök. Meg kell mondjam, abban nagyon jó. Én gyorsabb vagyok, de ő is gyors, elég gyors, az igaz. Speciális támadás gyorsabb. Jó. Na, és itt a hidra. De ez zöld hidra. Mit tud ez zöld hidra? Mindjárt kiderül. Á, értem. Nem is baj, ez a rán nem tetszett, és igazából nem is akartam olyan sok időt elpazarolni rá. Na. Hoppá. Nincs csak hipnosz. Volna szíves megismételni nekem azt a kéretlen tanácsot most, hogy Zagreus itt van? Oha, hát szokásom tippeket adni a látogatóinknak, akik nem önként jönnek ide, mert sok ez meg az ragad rám. Miközben itt beszélgetek mindenkivel, tudjátok, a meghalásról. Zagreus, azt mondta nekem, legközelebb több támadásodat kellene elkerülnöm. Szóval csak légy óvatos odakint, mert ismerem a titkaid, Kyptosznak hála. Megokosodtál már? Hagyd a kutya piszkálását! Apám, te mindig azt mondtad, az olimposziak nem akarnak velünk közösködni. Hát Karon nem működik együtt közvetlenül Hermésszel. Talán te nem akarsz közösködni velük. Értem. Nem akarok bizony. Fürge unokaöcsém szükségszerűségből segíti Karont egymaga. Még Thanatos se képes tartani azt a tempót, amivel a halandók kivolnak, és aztán át kell kelniük a határunkon. Akarod, hogy besegítsek? Csak add áldásod, és már megyek is a felszínre. Ha-ha-ha, nem. Azt már nem, fiú. Te e-birodalom szülötte vagy. A felszín szélfúlt a pusztaság. Nem tudod, milyen jó dolgod van itt. Szia, Pajti, csak én vagyok, megint. Jelentem, elég veszélyes odakint, még anélkül is, hogy te folyton őrségbe lennél. A nagy tiszteletű pokolkutya alig vesz tudomást a halkszavú herceg közhelyességéről. Jól tudva, hogy az alvilágot nem őrzik már olyébren, mint az elmúlt korokban. Na, tök király, pénzes úrnák már 15-öt fognak adni, 15 goldot. Ez jól hangzik, munkajunk, jóváhagyva, és itt a munkadé jó, kivételező.
Mondd, Orpheus, nem ismered te véletlenül Eurydikét? A nymphát, magas szálfa termetű, az a benyomásom, hogy talán ismeritek egymást. Mi? Hát igen, ismerem Eurydikét, vagy úgy kéne mondanom, egykor ismertem. Mi végre kérdeznél tőle, miért barátom? Láttam őt pajtás Aszfodéloszba, remekül megvan oda a fent, teljesen egyedül. Akkor hát ti ketten régen ismertétek egymást? Több mint ismertük egymást, Zagreus. Férj és feleség voltunk. Ő volt a múzsám. Ha belegondolok, hogy a túlvilágon távol létre kárhoztattunk. Na mindegy, nincs üzeneted, amit elvihetnék neki, ha esetleg újra találkozunk? Valami ilyesmi? Nem kívánom ismét zavarni őt, barátom. Ne szólj neki rólam. Rendben? Emlékezem rá. Ennyi elég. Láttam, hogy birtokba vetted a három Moira kisebb proféciáinak listáját. Mint rendesen, sosem kellett volna kételkednem leányaim elvárásaiban. Bizonytalan voltam, megvan-e a szükséges útmutatásod azt választani a választani a házi kivitelezőtől számos lehetősége közül. Ha felkínálnak valamit, aminek a kisebb proféciák sorsszerű listája neve, jó esély van rá, hogy magamhoz veszem. Viszont úgy beszélsz róla, mintha más is lenne, amit tudnom kell. Aggódnom kéne? Pontosan azt tudod, ami szükséges, és nem többet. Én mindenkinél jobban tudom, hogy sose avatkozzam a Moirák terveibe. Habár, ha a kegyetlenség várna rád a listájuk alakjában, azt hiszem mégis figyelmeztetnének. De herceg, nem tudom, mit mondjak, Talán viccelsz velem esetleg? Ó, halálosan komoly vagyok, Dusza. Tényleg. Ez a tiéd. Ez már a negyedik. No. Na hát, herceg, te? Várjunk, visszajöttél? Úgy értem, azt hittem, azt hallottam, hogy mégis itt vagy. Ha igen, elég messzire jutottam, aztán jól hallottad, Dusza, de mint kiderült, befejezetlen dolgom van itt. Hát időről időre fel fogok így bukkanni. Hát ez nagyszerű, vagyis remélem nagyszerű. Úgy értem, ha szerinted nagyszerű, akkor szerintem is, ha jó így. Az jó, és nagyszerű is. Oké. Ha a ténét van, már csak kettő kell, a segítsége, meg az isteni fitoktatás. Zeusztól meg már csak a felhőítélet. Na igen, igen, olyat kéne választanunk, amit még nem választottunk. Isteni párosítások. Dühött dúlás. Na. Bár most, hogy ez megvan, valami jó buildet kéne csinálni. Csonti, egyébként honnan tudsz te ennyi mindent? Meg ne sértődj, de csak egy csontváz vagy, aki tácsorog. Mégis ilyen tudástárháza vagy az alvilágról. Hé, vannak ismerőseim, haver, hagyjuk csak ezt ennyiben. És most lássam, hogy töröd el néhány csontom, Hát én azt mondom nektek, hogy szerencse fog. Ohoho. 4 újraéledés, srácok. Na, akkor valami jót kéne összehozni. Ott az aranyköcsög. És Afroditével kezdünk. Egy kis madár csiripelte, hogy az Achilleus nevű nagyhős árnya most apád házában lakik, drágám. Mindig is szerettem volna egyszer találkozni vele. Szökkenés gyengeség. Speciális támadás gyengeség. De jó.
Dionysos kéne nekünk. Eltéveszthetetlenül Afrodité istennő igézete van rajtad. Ám kíváncsi volnék, hogy uralmának a szeretet érzése fölött, a föld alatt van-e bármi hatása? Legyen ez, hogy több sötétséget találunk. Ez, úgy érzem, nagyon hasznos dash bón, ez az afrodités. Hey money! Hey money! Aranyköcsög. Szétszedtük az aranyköcsögön, ami itt volt, aha. Na nézzük, fegyverváltoztatás. Jó, jó. Ez gyors volt. Nincs pörgő támadás, messzebbre és távolabbi ellenfelekre 40% sebzést okoz. Aha, akkor erre kéne valamit kitalálni. Okés. A szurkálásunkra kéne kitalálni valami jót. Se látok aranyköcsögöt. Dionysos viszont most jól jöhet, ugyanis az övét akarom a special támadásra. Haladsz valahová? Haladsz valahová? Öregem, úgy tudom, korábban Aszfodéroszig jutottál. Na, az már haladás. Csak így tovább. Csak folytasd, oké? Okay? Jó. És még egy afrodité. Jó. Másnaposság hatásai gyenge ellenfeleken többször adódhatnak össze. A gyenge ellenfelek a sebzése is érzékenyebbek. Wow.
Hát én most kulcsot szednék a sötétség helyett. Ha dash-elünk, akkor a rá-dash-elt elemikre többet sebzünk. Oké. Legyen Sisyphus. Itt herceg, azt hallottam, megmutattad annak a furja nővérnek. Merre, hány méter, igaz? Megmagyarázzam, miért maradtam itt így magamra a változatosság kedvéért. Nem hiszem, hogy túl sokáig lesz szolgálaton kívül. Az lesz a legjobb, ha a szikláddal foglalkozzal talál, majd itt. De legalább egyelőre volt egy kis szüneted. Viszlát, Sisyphus. Hogy néz ki, szőre karcoló? Tényleg kéne valami a bal klikkünkre. Hát, jó lenne előrébb tartani, jó lenne haladni jobban a játékkal. Célra karcoló. Ki a benne, papa? Üdv mindenkinek. Dobásod egy nagy bombát dob, a vidám, ami vidám köddé robban. Ah, ezt szeretem egyébként. Ó, igazán? Meg fogod látni, hogy nem törődöm bele az ilyen visszautasításba, méghozzá a nehezebbik módon. Jó. De hát, hogy így nem már. Jó, ebbe leszaladtam mindenbe is. De utálok így veszekedni veled. Bocsássunk meg egymásnak, felejtsük el, és legyen minden olyan, mint volt. De jó. Mondjuk, legyen. Sebzés a gyenge ellenfeleken. Legyen amúgy. Ez ilyen. Tehát, hogy ez így gyengeséget okozunk a ballal. Ha rádobjuk, akkor meg jobban... Nézzük csak. Vagyis kell... Másnaposság hatásaid a gyenge ellenfeleken többször adódhatnak össze. Max összeadódás gyengeségnél plusz 3. Hát ez nem igazán értem, hogy hogy kell értenünk, de... Mert hogy nem láttam. Mert mint hogy összeadódhat, azt írja. Szóval nem feltétlen adódik össze. Hát bízunk benne, hogy így ettől jobb lesz a build. Zeus. Nem akarunk Zeus-t. Rá, azt mondjam. Fél négy van benne, papa. Vagy még csak most kátél? Jó reggeltet érsz. Mondj valamit, Zagreus, mert kíváncsi vagyok. Ismerik Olimposzi rokonaid az igazi okát annak, hogy szökni próbálsz? Majd rátérek, amikor itt lesz az ideje. Ők a családom.
Kétségkívül meg fogják érteni. Nyakig ülsz a pálcba, te idióta. A megmaradt szálakat is el fogod tépni Hades nagyúr és a hálátlan Olimposia között. Nem nagyon látom, hogy ráadódna. Láncban. Már nagyon jól nyomjuk ezeket a fúria trájokat. Már csak a helyes biat kéne, amivel ugye Hadest és Inasba lehet rakni. Ja, Zakika. Már nagyon megy. Az erinűszök, más néven fúriák, Hadész nagy úr megbízható őrszemei, feladatuk a halandók legrosszabbjainak gyötrése, és az alvilág megszabadítása bárkitől, aki elég bolond betolokadni oda, hol nincs keresni valója. Ezt mondta a karakterem, hogy így időpocsékolás vagy? De kedves. Okoli kincses láda. Plusz egyet kapsz a dobáshoz 6 alkalommal. Ja, hogy nekem mondták? Kicsit hátránya a játéknak, amikor csak a vége okoz kihívást, az 1-es-2-es pálya kicsit monoton tud lenni. Aha. The Asphodel Meadows. De most semmilyen horgászást nem látok. Ez gyors volt. Good enough to eat. Na, több támadási sebzés az kell. Kulcs, nektár. Pénz. Csináljuk. Transgressions are not tolerated. Nem sebződtünk, úgyhogy jó volt. De azért ugráltunk jobbra-balra. Hát... legyen kulcs. Már tudom, hogy sok nektár kell, de...
nézem itt is a horgászás, de semmi. Euridiké van, mondjuk. Aki tudna segíteni abba, hogy jobb búnokat kapjunk. Mázdi, hogy most ennyiszer beadja Euridikét. Hey Han! Mi újság, szívem? Történt mostanság bármi érdekes odalent a csicsás házatokban? Hát, említetted Orfeuszt. Apám kis időre bezáratta, mert nem volt hajlandó énekelni. Ha már udvari zenész meg minden. De most már szabad. Most már szabadult és jól van. Azt hiszem. Nem engedelmeskedett az utasításnak? Tényleg Orfeusznak hangzik. Hát, ez ott a legizgalmasabb esemény. Ha ez ott a legizgalmasabb esemény, akkor nem sokról maradtam le azzal, hogy idekint vagyok. Az aranyköcsögökből nem random, azok aranybe vonatok. Ja, csak az első pálya aranyköcsögeit ismerem fel, a többi az így most nincs meg hirtelen, hogy hogy néz ki. Yes. Kettes? Nem tudom, jót választottam? Mármint, hogy azt választottam? Azért választottam a 4-es, mert sok izénk van, és talán. Jaj, kővé változtatott. Jaj, nem jó. Hú, mennyire nincs sebzésünk. Így hogy fogunk HD-s találni? Unokatestvér, találkoztál Afroditéval, ugye? Szeret másokat elcsábítani a bájaival, de úgy vélem, vele tiszták a szándékai. Meglátod majd, hogy erőink kiegészítik egymást. Sebezhetetlenek vagyunk. Edésznek nincs armora, arra minden keveset sebez. Ja. Nem, attól függetlenül nem érzem magam erősnek, egyáltalán nem. Itt vagyunk a második pályán, és semmi sebzésünk nincs. Ez az Afrodite és gyengeség, ez nem tudom mikor jó, de most így nagyon nem érzem jónak. Hát még semmikor, mert alapból azt kéne, hogy ne találjanak el, az a 30% nem sokat ér. Ja, Afroditénél? Ezt a gyengeséget, ezt nem érzem. Ez kombózva? Talán kombózva? Kombózva? Jó, nem tudom. Itt mindenkinek közbe skacok. Fountain chamber. Hit the spot. Jó szemem van, főnök, így észrevettem ám, hogy egy bizonyos fogat hurcolsz magaddal. Tudom, a holtak völgyéről származol meg mindent, de nem gondolod, hogy ez egy kicsit furán veszi ki magát? Skell.
Hermész és Dionysos ezen cuccán nagyon jól működik, amikor a dobás sorozatra vált. Legalábbis én nagyon szeretem. Előfordulhat, hogy valamikor láthatjuk nálad a Dead Sounds-t? Hát figyelj. Szerintem van róla vod. De így most így hirtelen nem. Tovább tart a gyengeség hatás. Sebzés gyenge ellenfeleken 10%. Jó, erősítsük a ködöt. Most így a közeljövőben nem tervezek deathsize-ezni. Ez kemény lesz így. Türelmesek vagyunk. Képernyőn kívül öltük meg, szerintem ezért nem is mutatott semmit a játék. Enjoy your magma bath. George, szevasz! Köszi szépen a támogatásodat, immáron 10. hónapja. Srácok, peregjenek a szövegek George-nak. Nagyon szépen köszönöm a támogatásodat. Hát próbáltam nagyon arra ügyelni, hogy ugye ne találjon el sebzéssel, és mondom nyomatni ezt a dobást, meg kb. Sebb ez a legtöbbet. Ez volt a terv. Hali, amikor bejött GP-be, ja, a Game Pass-ba, én beleraktam 50 órát, kimaxoltam a sztorit, hihetetlenül elkapott a game. Ja. Én imádom ezt a világot, bár sajnos már nem tudok róla annyit, amennyit régebben, amikor így nagyon foglalkoztam vele, meg a mitológia rabja voltam, meg ilyenek. De még mindig nagyon, nagyon szeretem a mitológiát, és hát ez a játék meg pont a kedvenc mitológiámmal foglalkozik. Úgyhogy... megértem. Jó szórakozás, George, meg mindenki másnak természetesen. Hát... valami még kell a dobásra. Illusion. Az egyébként már szerintem sokkal... tehát az egyébként már látható, hogy most hogyan harcolok a bosszok ellen, meg hogy harcoltam, amikor elkezdtem, és látványos a fejlődés. Ami szívás nekem most, hogy nem tudom mennyire lehet
Ja, hát ez nagyon szép van. Nem tudom, mennyire lehet befolyásolni a buildekát, hogy ilyen broken dolgokat tegyünk össze. Jelenleg nem tudok broken dolgokat összerakni, és ez egy kicsit zavar, mert nem tudok úgy haladni, ahogy szeretnék a játékban. Vannak, de főleg a duó. Aha. Akkor valószínűleg ezeket a duókat kéne nézni. Bár valószínűleg azért sem tudok haladni normálisan, mert ugye szerzem a listához a dolgokat, hogy ugye azt kimaxoljuk, és azért is ilyen tök random áldásokat váltok. Bosszok után válsz tinketet, azzal befolyásolni tudod, milyen isten jöjjön. Ja, hát ugye azokat fel kell húzni. Tovább tart a sebezhetetlenség. Másnaposság sebzése 9. Itt pedig... legyen ez. Minden kötél szakad a gádban. Ja, még jó vagyok. You shall pay for that. Ezért megfizetsz! Azt a rohadt! Na ez, mondom, ez a... De Jézusom, eltaláltak. Ez a támadás brutális. A dobás 500-at sebez. Jó, 400. Több mint 400-at. Poseidon mit tud nekünk csinálni? Itt. Erre kíváncsi vagyok. Vagy megyünk ki? Hát lehet, inkább a max HP-ra megyünk. Négyszer meg tudunk még halni. És hát nyilván nem ott kéne meghalnunk. Tehát nem Tézeusznál kéne meghalni. Jézusom, 769 három dobással. Egyetlen egy? Vagy? Az honnan történt meg az a lövés? Mindegy. A Skelly képszéket is akkor éri meg felvenni, ha már kifogytál a többiből, vagy utolsó pályán. Aha. Jogos, teljesen jogos. Azt is figyelembe kéne venni, így van. Ez teljesen jogos. Káosz van, tudunk boont fejleszteni. Legyen a káosz, szerintem most így belefér. A káoszos trinketet is szeretem, hogy belépéskor nincs sebzés. Támadásom 70% sebzést okoz. Hadszor jön, szerintem ez nagyon jó. Mondjuk ez se rossz, a speciális támadás. Az a nagy alok, hogy HD-snál mit fogok nyomni. Azt a speciális támadást. Pont a legerősebb képességem gyengítik le 4 try-ra. Ah, gyönyörű. Jaj, hát igen, ugye nem szabad elfelejteni, hogyha armor van rajta, akkor... ...akkor nem szakítjuk meg a támadását. Itt meg minden visszállt. Jó,
Jaj, de jó, jaj, de jó. Megint. Ez az Athena maxra feltöltve azért elég király. Speciális támadásod lövésé válik. Akkor valószínűleg megszűnik a hátsó sebzésünk. Szökkenő támadásod 3 alkalommal talál, de szökkenésed 25%-kal rövidebb. Nézzük meg. Jó, hát végül is igen, tehát hogy így nincsen visszahúzás. Nem tudom, miért nem csináltam még. Boon fejlesztés. Ezek a siedesek. Ez az. Jajjaj. Pont nem látok amúgy belőle semmit a pálya miatt. Láttam, hogy megfordult. Gyere csak fejem. Jó, és meg is sebzem. Nekem egyszer olyan, adott olyat, hogy minden attack egy plusz homing missile-t lőtt ki pluszba, az nagyon jó volt. Oh. Demeter, nagyon akar itt Demeter. Ja, tudom, hogy lehet használni a Colt. Csak így nem gondoltam, hogy meg fog sebezni. Igazából itt túlvállaltam magam azzal, hogy hagytam, hogy rám jöjjön. Ariandé gombjai. Az mit csinál? Wow! Ez elég jó. Következő áldás megnövelt ritkaságú lesz. Menjünk Demeterre, ez nem tudom mit adhat tényleg. Demeternek is már adtunk. Figyelmeztetnem kellene téged, hogy fogadott fivéremnek Zeusnak undorító humora van. Kis csemetelme elhitetni az emberrel, hogy a fél vidéket ő nemzette. A puszta gondolatba is beleborzongok. Dobásod sebzi körülötted az ellenfeleket és dermedtséget okoz. Nem rossz, nem rossz. Nézem, hogy van-e itt valami érdekesség.
Aha, még egy... egy fájtot le kell nyomnunk. És még nincs vége. De hogy vége? Nem realizáltam, hogy már vége. Ne! Nem tudtam, hogy ez hogy működik. Jézusom! Nem baj, még így is nagyon jók vagyunk. Így is nagyon jók vagyunk, csak nem gondoltam, hogy meg fognak csapkodni. Legalább lejárt a káosz cucc. Dionysos Demeter. They're making me choose. Ugye választunk. Ez még zárolt. Nem emlékszem Demeterre milyen, legyen Dionysos. Éj, kösz öregem! Amikor a vidám ködben állsz, kevesebbet sebződsz. Ez jól hangzik. Kemény tél elé nézel, Zagreus, és attól tartok, te hoztad a saját fejedre. Hát, semmi sebzésünk. Ez nagyon csúnya, semmi sebzésünk az autóatakkal. Túl lehetél, hát egy kis téli hideget, nem igaz? Emlégy óvatos, a következő évszak lehet rosszabb. Hisz példány dermedtség alkalmazása kitörést okoz, megszüntetve a hatást. Aha. Aha, értem. Hát egyik sem. Érdekes, mert hogy így nem fogjuk tudni ezeket használni. Mert csak a dobáskor, hát mondjuk a fene se tudja, elég nagy. Szóval simán lehet, hogy tudjuk használni. Eladni nem akarunk eladni semmit. Kárónál meg nem tudom mit fogunk kapni.
Családunk egyes tagjai még nem értik egészen, milyen ingatag is a helyzeted, unokatestvér, Dionysos nagyúr itt úgy áll hozzá, mintha ez valami ünnepi alkalom volna. Jaj, nem ára a téné szívem. Tényleg azt akarod mondani, hogy egy korábban ismeretlen rokon felfedezése nem ok az azonnali ünneplés? Azonnali ünneplésre? Hát nekem ilyet ugyan nem mondj már, mert ha Zeg nem ok egy lakomára, akkor nem tudom mi az. Tudatos kockázat ellenfeleid távolsági támadásai lövedékei lassabbak. Jön a fő attrakció. A szörnyeteg visszatért, hogy beképzelt kísérletet tegyen kicsavarni kezemből. A bajnoki címet. A legkevésbé sem érdekel a címet, hanem nem kéne megosztanom Minotaurusszal? Ő több mint fele részben oka, hogy egyáltalán bármi nehézség voltál. Nem fogsz éget venni közénk, ördög? Asterius és köztem a legerősebb bronzból készült testvéri kötelék van, sőt erősebb. De mindkettőnknek sérelmet okoztál? Hát meghalsz!
Na végre. Hát, ez micsoda boss fight, micsoda szívás volt. Találkozunk mindenkivel legközelebb, oké? Okay? Ja, és még egyszer meg tudtam volna halni. Milyen kedves, hogy nincs pénzünk, azt a Styx csókját ajánlgatja a játék. Köszi, srácok! Jó, hát innen nem fogunk tudni semmit se venni, úgyhogy megyünk tovább. Mert Demeter. Ez a dobás nem tetszik. Szerintem jobban lehet stackelni, hogyha vissza lehet húzni a dárdát. Még egy kis pénz, de... Nem is gondoltam, hogy van méregsebzés ezektől a fura izéktől. Köszi, Marcello. Amikor nincsen vérkövünk, akkor kevesebbet sebződünk és többet sebzünk. Ez jó. Bár itt inkább most már ezt kivesszük. Amikor minden ellenfél dermet 10% értékkel lassabbak és pusztulnak. Azért ezt választottuk, mert legalább akkor a profécia. Proféciás listánk nő. Ha már lassan úgyis vége lesz ennek a ránnak. Hát Afrodités. Eladás. Nem érdekel minket. Arany cuccot nem találtunk. Ez jó volt, belementünk a csapdába. Power of Skelly. Arany köcsögöt itt se látok. Pénz. Olympus, I accept this message.
Beteges rajongás, gyengeség hatásai 15% eséllyel elbűvöltséget is okoznak. Elbűvölés időtartama 4 másodperc. Az áldozat rövid ideig az oldaladon harcol, nagyobb erővel és gyorsasággal. Hát így a végére. Meg egy kis HP töltés is. Az elbűvöltség jónak tűnik. Egyébként. Na gyere! Na gyere, Demeter! Gyere, Afrodite! Tovább tart a gyengeség, amikor sem zöld, igen... Gyengeség, sebzés, csökkentés. Cerberus újfent elfogadja a batyút. Igen, Hadészt el fogom bűvölni. A sokak által félt és sokfejű Cerberus az alvilág őrszeme uralkodik-e birodalom bejárata fölött. Egészbe felfalval fel, kik oly bolondok, hogy meneküléssel próbálkozzanak. Szia, vadafak, Mizus! Szeretedni? Tudod hibáztatni, érte? Mizu, Mizu, vadafak. Jaj. Meg megmutatom nektek, hogy van Hadész. Határozottan hidegebb lett, pont mikor megjöttél. Szóval Demeter kapcsolatban áll hát veled. Az a boszorka. Mondd meg, mennyit tud. Mi? Én nem? Várj, ezek... Várj, ez az öröktél. Ez az ő műve? Nem igaz? Miért? Nem halnak meg a halandók, amikor hideg van? Ez neked egy csomó plusz munkának hangzik. Akkor mit se tudsz? Vele ez maradjon is így. Különben mindent kockára teszel, érted? A következmény sokkal rosszabb lenne, mint hogy egy ideig pocsék az időjárás. De most elég a beszédből. Hadész a holtak istenem. Ez jó volt. Cipős doboz méretű kaját hoz a futár? Wow, hát mit rendeltetek? Megint a titkosítottak öltek meg, ha? Az a helyzet, hogy kérdezősködök róluk, és mintha senki se tudná, miről beszélek. Le tudnád esetleg írni nekem őket, kérlek? Miért nem kérded apámat, mikor visszajött? Dusza, te biztosan mindenkinél keményebben dolgozol a házban. Mindent ilyen szép rendbe tartva. Nem gondolom, hogy hálátlan munkának kellene lennie, hát köszönöm, és szeretném ezt neked adni. Ó, herceg, hű, köszönöm, nagyon köszönöm. Olyan nagy lelkű voltál én. Szóval sem jutok. Nem, tényleg semmi nem jut most eszembe. Ó, már mindent elmondtál, nem akarlak zavarba hozni. Vagy ilyesmi, csak örülök, hogy lehetőségünk volt megismerni egymást.
Én is örülök, hogy lehetőségünk volt megismerni egymást. Kösz a nektárt, látom rajta, hogy nagyon, nagyon jó. Jól van, pá! Okay, bye. Yes! Aggodalmasnak látszol, legény. Megosztod a gondolataidat? Ó, csak találkoztam odakint Demeter istennővel. Az áldások, amiket kínált, egyszerűen kiszívják a meleget és az életet mindenből. Azt hittem, ő csak a gyümölcsökről, magokról, zöldségekről, meg ilyenekről gondoskodik. Nem mit a panaszkodnék. Minden isten és istennő félni való. Demeter, neki életet adni vagy elvenni van hatalma, de úgy tűnik, az utóbbi, mintha jobban érdekelné. Ő a legidősebb az Olymposzon, és apád, mintha különösképp ellenszemvel viseltetne iránta. Nem tudom miért, légy óvatos. Az leszek. Ja, a legjobb háromfejű pajtás. Hogy mennek a dolgok mostanság, Pajti? Mi újság van? Az alvilág herceg hétköznapi kérdése csupán bosszantja a pokoli ebet, mivel három fejének egyik sem bír a beszéd áldásával és átkával. Hát kellenek nekünk gyémántok. A győző jusson. Az alvilági főellenségek legyőzése után égköveket kapunk. Sorsszerű tekintély. Végre jutottam felszínre, Nyx. Szembeszálltam apámmal ott kint a hidegben. Nem tudtam átjutni rajta, de oly közel voltam. Mint korábban mondtam, ne csüggedj, erőfeszítéssel és idővel szinte minden akadály legyőzhető. Még az apád is. Közelebb kerültél a célodhoz. Érd el. Égköveket lehetne venni. Tonikus kulcsot. Nektárt. Úgy nézek ki, mint akinek csevegni van kedve. Hát, oké, akkor megyünk tovább. I can't afford any of this. Work approved. This ought to make the lounge a little more presentable until Cerberus wrecks it again. Okay, egy kicsit javítottunk a társalgon. Aztán még a szőrcsomókat is el kell tüntetni. Ott van Kerberos kint a falon. Athénétől és Zeusztól is már csak egy dolog kell. Jól van, amúgy szedjük ezeket össze. Az a biztos. A new subscriber arrives. Hoppácska. It fills you with determination. Hanfir 0316, nagyon szépen köszönöm a támogatásodat. Üdv, immáron hivatalosan is a feliratkozott vadászok között, valamint köszi szépen, hogy a Prime-odat te is rám használtad el. Bónus sebzés, amikor az összes életerőd 80%-a vagy több megvan. Aha. Maybe this. Két állapot hat rá, a másik pedig... Igen, azt biztos nem akarjuk. Két állapot, Demeter és Dionysos például, az jó lenne. Nagyobb esély van. Ütalmakra, aha. Nagyobb esély, hogy az áldások ritka minőségűek legyenek, szintenként 1%. Nem tudom, nézzük meg ezt. Tíz százalékot rátettünk. All right, I'm ready. És akkor megpróbálunk a... Meregjenek, srácok, a szegek, Hanfiernek. Nagyon szépen köszönöm még egyszer a támogatást. Megpróbálunk még egyszer
egy jó ránc, hát ha. Bár már lehet, hogy nem lesz erre időnk, de megpróbálunk is sietni. Nyx maga az éjszaka, az Iker fiai pedig az álom és a halál. De te, attól tartok, nem jut eszembe semmi. Kivéve a nekem feleselés istenét. Biztos, hogy nem sokán kitalálsz majd valamit. Dodge-ra. Úgy tudom, nemrég majdnem elérted a felszín, Zagreus. Meggyőződésem rendületlen, hogy idővel ki fogsz jutni onnan. Nem számít, miféle ismeretlen rémségek lapulnak az ottani határon túl. Ez az! Dodge-ra. Úgyhogy ezután majd váltanunk is kell. A ténéről. Zeus-ra. Hát szóval nincs semmi, úgyhogy megyünk tovább. Na, kéne dobálózni, és mi? Az utolsó weapont kiváltottad már? Mire gondolsz, az Exagi riffre? Puskára? Szerintem mindegyik megvan nekem. Az Exaclipre gondoltál? Jaja, az megvan már. Szia, Moga! Jóiság! Jól van, jó csillelés maga. Tegnap vettem ki, és elég erős, de taktikát igényel. Jó cucc, jaj, jaj. Jó cucc. Nagyon tetszik a puffogtatónk. Imi, hát szevasz! Nézd új, Simi. Nézd, herceg, nem vagyok haragtartó, ezt tudod. Annyit görgetve ezt a sziklát, mint én, az ember túllép az apróságokon. Szóval, meg akartam mondani, ha esetleg ezúttal kijutsz, hogy örülök, hogy megismertelek. Várod az Obi-Wan? Mi? Az érzés kölcsönös, uram. Egy nap részletesen el kell majd mesélned, hogyan szedted rá apámat. Talán tanulok ezt-azt. Safe travels. Ne, elkapott! Oda a no-hitrán! Mikor is kerül pontosan műsorra? Imi. Az Obi-Wan? Ne, ketten is megkarcoltak.
Reggel 9, aha. Hűha. Oké. Okay. Te kis. Poseidon. Tűha. Szörnyű terem volt. Na hát, unokaöcsém, érzem, hogy beszerezted a horgászbotot. Remek, Holmi. Ha szabad ezt mondanom, a zsinórja szinte láthatatlan, és úgy gyűlnek köré birodalmam lakói, mint a halandók a templomaimhoz. Sok szerencsét hozzá. Speciális támadás, lök. Legyen nagyobb a jutalom a kamrákból. Tényleg, Árisza, milyen rég találkoztam már. Micsoda, komolyan holnap lesz a Stranger Things is. És ment a fejemből. Persze Astromist írta, hogy... Ők újra nézik, úgyhogy... Tényleg. Jogos. A téni bónjavítás. Necces. Aténétől nekem már nem kell semmi. Én úgy érzem most. Mert Karon. Bár a max HP is jöhetett volna. Támadásod messzebbre ér és 10% sebzést okoz. Az jó cucc. Na, itt vagyok, fiatalember, hozzátenném, igen, különös körülmények között. Szerencsére Karont a révész sokkal könnyebb elérni, mint apádat. Nem kaptuk meg az autó altakra. Hát akkor nem is tudom. Jó, legyen. Jó, legyen ez. És akkor majd kivesszük. Egyébként. Vesszük a Zeusos ütést az autatakra. Csak majd olyan kéréssel. Hipszékkel. A tükör erősebbé tett, Zagreus. Szerencsés vagy, hogy nők segít neked. Nem vedzokon, szerintem részben felelősnek érzi magát mindezért.
Nem kéne neki, nem kéne neki. Az egyetlen, aki felelős ezért, az te vagy. És azt gondoltam, mostanra még te is megértetted volna már ezt. Aranyköcsög. Fúria legyőzve. Kapta. Még DBD-be is jön a content a Stranger Things miatt. Wow. So much for the fearsome furies. Next stop, Asphodel. Legyen erősebb a támadás. Ja, ohohoho. Na ez szokatlan lesz, hogy ilyet csinálok. Oké. Up we go then. Na nézzük. Horgászásra nem látok semmit. Kár, hogy nem mutatja ilyenkor, hogy most mihez kaptam, bármit is. Ja, ez az eladás, úgyhogy ez nem érdekel. Nem lehet a Hermész. Már jó lenne Zeus, nagyon. Zeus kell nekünk. Jajjaj. Akarom mondani, Nini? Szóval akkor a Tini vigyáz rád. Az jó, az jó. Ő szeret mindenen jó sokat gondolkodni, meg minden. Ha engem kérdezel, kicsit túl sokat is. Gyorsabb speciális támadás. Több szökkenés. Nice. Birtokháborító. Birtok háborító.
16-a 25-ben. Ami 19 lett végül. Eurydike. Karon. Lucian, mi a helyzet? Mondd már, a gyökereimben érzem, amikor valami nincs rendben, és valami nincs rendben. Hát csak az van, hogy Orpheusról akartam még beszélni, mivel udvari zenész az apám házában. Múzsájának hív téged. Azt mondja, szörnyen hiányzol neki. Gondoltam, tudnod kéne. Ezt mind Orpheus mondta? Mi? Mondok én valamit. Amikor legközelebb összefutsz vele, kérdezz már meg arról, amikor eljött egészen idáig, hogy megpróbáljon megmenteni, pedig már halott voltam. Ki tudod találni, hogy alakult? Igen, azt hiszem. Nézd, nem akartalak felzaklatni. Ja, hát ő se akart, csak tudod mi van? A tehet legyőzi a szándékot, szívem. Na gyere, kapsz valami csemmegét, aztán mehetsz utadra. Oh, that's good. Zeus. Come again. Zeus. Oh no. Hát ez így áldások nélkül. És kimegy a pályára. Hades vérem mindig is magának a lóval, tudod, sajnáltam őt, de sose tudtam igazán kicsalogatni tüskés páncéjából. Most sértődöttem, fortyog odalent. Nem kell elviselned bosszúságai... élét. Jó. Legyen ez. Az áldozat következő támadása magának okoz villámsebzést. Speciális támadásra kellett volna rámenni, hogy egyáltalán legyen sebzésünk. Egyszerűen nem akarja adni a sima támadást. A speciálisra meg nem akarok rámenni. De hát villámos támadásunk egyáltalán nincs most, tehát hogy így... Kiürültem. Én azt hittem, hogy itt mindig mondott valami mementi, vagy mit tudom én. Nem is azt mondja. Milyen érdekes. Ebbe szépen beleugrattam. Csak azt mondta, hogy ő kiürült. Jó tudni. Most megnéztem, hogy mit mondott. Ó, ezt is megvesszük. Ó, na végre! Let's fish. Kap be, és bekapta. Magmár!
Ez gup. Magmár. Ha figyeltél volna picit, volt is egy csilingelő hang. Nem. A magmár... nem vettem észre. A magmár hőálló páncélja tökéletesen alkalmasá teszi... Azt a csendes túlérésre, vagy akár fickándozásra az egész aszodéloszt átszerű tűzfolyamba. Hát egyértelműen Zeus kell nekünk. Más opció nincsen. Amikor kiürítem a pályát, akkor... Aha. Lord Uncle Zeus. Sima támadásra! Végre! Végre! Thunder time, azt mondta. HP. Thunder time. Ne, apám kívánságát jöttél teljesíteni. Fasz mondja. Belementünk a sebzésbe. Húha! Köpést nem vettem észre, nem? A fánkba. Hydra legyőzve. Until you reconstitute again. Majdnem 200 sötétséget kaptunk. Maradunk ennél a keepsake-nél. Ne sebezzünk többet. Szevasz, Kuki, szevasztok, srácok! Champions of Elysium, I've returned. Wow.
ezt nézzük meg. Szia, én látom múlt héthez képest, mert jóval otthonosabban mozogsz az alvilágba. Az nem is kifejezés. Hílelés van az elszívó horoggal. Kinetikus lövő. Feltöltött lövés lesz. Ezt a horogot használom. Poseidon, mit akarsz itt? Szevasz, Aquila. Hádész nevében. Amúgy nem hülyeség ez. Hello, hello mindenkinek. Régen játszottam már ezzel a játékkal, és még nem sikerült végigvinni, de most kedvet csináltál hozzá, Jenter. Na, sasmadár, sok sikert. Jó cucc. Nagyon élvezem. Csak mi nem tudom, meddig akarok menni. Wow, ezek is stackelnek. Most látom, hogy kebben az egyik legjobb buildet használod. Fist, Athena, Dash, Zeus, Poseidon. Jó fasz hozzá. Komolyan? Na, akkor ezek szerint ez is te vagyok. Az Athena, Dash-t meg a Zeus-t össze akartam hozni. A speciálisra nem tudom, mit akarok. Még egy jó kérdés. Zodiák, nagyon szépen köszönöm a 9 hónapja tartó támogatásodat. Itt újra itt köztünk. Mi újság? Megszületett. Azt hiszem, ezt szokták ilyenkor mondani, igen. Hogy itt jeg? Az magántulajdon. Hát a magyar nyelvű leírás az inkább ilyen fanmé dolog, de szerintem teljesen quality minőségű. Néha nem értem amúgy, hogy mit írnak, de ez nem azért van, mert rossz lenne a fordítás, hanem mert ilyen fura nyelven van. Nekem legalábbis. Az egyik szinkron színész hangjára emlékeztet a tiéd, de nem tudom kire. Skeet Leon, hogyha esetleg eszedbe jut, nyugodtan mondd meg. Hermes, az is nagyon jó. Kemény volt a mai nap is, azt mondta a Zodiac. Magyarítások.hu-ról be lehet szerezni a fordítást. Olympus, I accept this message. Gyorsabb támadás, na az jó. Na az nagyon jó. Az nagyon jó. Nagyon jó. Káró.
Van itt nekünk káró. Ülőseny működőképes embert kell belőlem faragniuk a kollégáknak, hogy bírjuk a tempót az átállásnál. Jó lesz, Zodiac, hát bízom benned, ügyes vagy, nem? Áris, na egy jó Áris. Egy jó Áris vagy egy jó káró. Az a helyzet, inkább bízom Árisba. Jújjúj! Hát egy feltámadt. Háromszor lő! Nem szép dolog. Na hát, csak nem Malfon, az ikerőklök kötötték magukat igencsak hozzáértő kezeidhez. Szerintem oly sok fegyver annyira közvetett, Malfonnal olyan közel vagy a pusztításhoz, amennyire lehet. Ha damage overtime build kell, akkor inkább a sima attackhoz kéne Áris, Dionysos pedig specialbe. Amúgy ilyesmiken nagy a log Zodiac, csak... Hát na. Na, még nem vágom ezeket, úgyhogy nehéz jobb buildet összehozni. De ezért is csinálom azt, hogy tesztelgetem, hogy ugye csinálom a listát, hogy melyik mit ad, és úgy könnyű tanulni a játékot, csak kevésbé lesznek sikeresek az első pár tájaink. Ez a Minimus Romantics panolja az enemit, amíg a rózsaszínél érdemes arra rámenni, aztán foglalkozni a sima mobokkal. Ja, én itt a villámlás miatt gondoltam, hogy jó lesz a kis mobokat szétkapni, meg amúgy is dash-sel leverjük a illangókat. Köszi szépen Sasmadár a támogatást. Azt kell eldöntetni, hogy melyik fegyverre akarsz megszökni. Ja, ez még nincs eldöntve, tényleg így maxolni akarom a listát. Poseidon. Menjen a coin. Jajaj, vágom. Na hát a shieldesek. Be is kaptam a sebzésüket. A franc vinnel téged. Az a gond, hogy ameddig rajta van az armor, addig nem tudom őket megszakítani. Na ez a szívás. És pont lejárt. Amúgy... Igen. Ez az ököl sokkal jobban tetszik, mint a Spear. És én a Spear-re raktam az összeset, ami eddig volt. Ezt most elengedjük. Ez viszont jó. Jaj. Mert a Spear-t nagyon-nagyon kedveltem. Itt egy sebzés szenvedsz el, aha. Több ugrás, hát végül is. Jó. Mi merészség tőled a rokonaimra szavazni helyettem, amikor választhatsz, kicsi Hádész? Hát ez ellen a ló ellen már pedig sose fogadj.
Jó. Azt hittem vége lesz már. Ez a vége? Jó. Bioshock jött? Wow. Köszi az infót. Maga. Nem mutassunk már rossz példát a családnak, unokaöcsém. Jobbak vagyunk mi ennél, meg aztán rossz példa van, sok így is. Jó van, sasmadár, szia-szia. Nem akarom a dobást a Poseidonéra tenni. Nézzük meg, mennyire vagyunk szerencsések. Come, heroes of Elysium, and vanquish the intruder. Azt hittem már feltöltődött, de még sajnos nem. Hát ez így szívás, nem baj. Nem csak a Bioshock, de a Collection, amiben mindhárom benne van a remastered verziókkal együtt. Ó, ez komoly. Hát a Bioshockokkal se volt közöm, úgyhogy pergetjük este. Jaj, a belekukkantás, de ez csak az egyik verzióba. Ismeretlen, figyelmeztetlek. Ha egyre csak felbukkansz itt így, új gúny nevet kell majd keresnem neked. Nem szükséges fáradnod fele, uram. Csak ismerősök vagyunk. Én sem tudok rólad semmit. És jobban is jársz. Ehely a görögök legnagyobbjaié. Olyas valakinek látszom, aki illik ide? Eredj, csevegy Tézeusszal, vagy valaki a félével. Legyen nektár, azt még most nem szereztünk. Kiment egyébként a területiba. Berakták a recapture-t az ingyenes behúzáshoz, úgy néz ki az Epicben sokat a botoktól. Hát a botoknak mi hasznuk van? Egyébként. Hallottam egyébként a csengetést. Sure, why not? Hagyló! Fogtam egy hagylót. I'll take this one. Mégis miért is nem? Uraim, visszatértem. És mit gondolsz, hová megy ördög? Azt hitted, talán harc nélkül eliszkolhatsz egyenest Asterius és én mellettem? Nem, épp ellenkezőleg nem volt olyan benyomásom, hogy a konfliktus elkerülése lehetőségét. Szóval mondd el a szöveged, aztán kezdjünk bele. Te pokolfajzat, nem kell szállt azon a kapon mögöttem, mi konfitársam és én egyaránt élünk és lélegzünk. Készülj a halálra.
Franc vigyen el. Vissza lehet verni! Ó, hogy lejárt. Gondolom vannak, akik nyerészkednek, hogy csinálják az accountokat és eladják, és később eladják. Nem hülyeség amúgy, de... Oké. Durva. Beesett el. Például amikor a GTA 5 ingyenes volt, rengeteg beúsztak account eladásokat. Na hát most azt kell csinálni. Amúgy van árész képességem. Ó, oh, basszus. Szevasz, Lemon. El is felejtettem ezt használni. Francba. Átmegyünk ide a plusz egy éledéshez. És akkor innen folytatjuk majd legközelebb ezt a rend. Hát én ilyet nem akartam csinálni, de hát ez a játék ilyen, hogy így... Hát hogy is mondjam. Hosszú. Hosszú egy rend, nagyon. És... Hát látjátok. 5 óra félbe kell hagyni. Úgyhogy... Lépünk is ki. Hogy innen folytatjuk majd legközelebb. A 21. szökési kísérletünknél járunk, ami kísérlet is marad, sajnos. De ki tudja meddig? Nagyon jól haladunk, srácok. Nagyon jól haladunk a játékban. Ha már csak azt nézzük, hogy hányszor jutottunk el a Hadeshoz, és hányszor sikerült elverni az első, második és harmadik pálya bosszait. Jelenleg azért nem tudunk tovább jutni, vagy nem igazán tudunk tovább jutni, vagy legalábbis megölni Hadest, mert jelenleg ezt a listát, a sors lánya, Moiráknak a listáját teljesítjük, azt hiszem úgy hívják. És azok adnak jutalmak, és a jutalmat, és azok teljesítéséhez az kell, hogy az eddig nem megkapott, nem megszerzett
áldásokat, amiket még nem használtunk, azokat használjunk. Úgyhogy hát ilyen tök random build-eket nyomunk, legalábbis is próbáltunk, hát most ez annyira nem az, most ezt az utóbbi két ránt azt úgy próbáltam jónak alakítani. Hát kell olyan titánbér, hogy még erősebb legyen majd a fist, mert úgy érzem, hogy a fist lesz az a fegyver, amivel először sikerül majd megölnünk Hades-t. Bár nem rossz egyébként a spear sem, csak ahhoz is ki kell találnom majd egy jó buildet, hogy hogyan kéne vele játszani, mert mint láthattátok az, hogy Dionysos-t raktam a special támadására, amivel eldobom, majd visszahúzom, és átalakítottam egy olyanra a specialt, hogy csak eldobom legyen, hát egy kicsit elrontotta a dolgot, de azt is azért vettem ki, mert nem volt még a listán. Úgyhogy, hát, na, gyűjtögetjük a listához szükséges dolgokat, illetve próbálunk közben kijutni, legalább tanuljuk, hogy milyen áldások vannak, meg milyen kombókat fedezünk fel. De úgy érzem, ez kevés lesz, és majd meg kell nézni valami igazán jót, valami jó jól szinergiáló isten választásokat, jó isteneket kell választanunk. Úgyhogy legközelebb majd folytatjuk, srácok, remélem, hogy tetszett nektek ez a pár óra Hádészhez, és hát sajnálom, hogy egy rán ilyen, de ilyen hosszú. Ebből kifolyólag, hogy így végig kell mennünk az elejétől, de ilyenek ezek a roguelike játékok.